Újraindul a gép. Megvárjuk, hogy megfejtse ezt a Winchester hibát. Az F1 billentyű nyomására tovább lép, és indítunk egy Windows 98-at. Ez a Winchester hiba egyébként úgy küszöbölhető ki, hogy kiveszük a Winchestert, és a rajta lévő jumper segítségével beállítjuk, hogy melyik Winchester az elsődleges, melyik a másodlagos, melyik legyen a mester, és melyik legyen a slave, kiszolgáló. Ez a Windows 98, ez most úgy indult, hogy csak az alapoperációs rendszer, az MS-DOS indult el alatta, és automatikusan nem töltődött be a Windowsnak a grafikus felszíne. Ezt több helyen használtuk így, annak érdekében, hogy különböző DOS-os programok korrektül futhassanak ugyanazon a számítógépen, amelyiken van Windows 98 is. És ott az indulásnál ott a Winchester ellenőrzés valamilyen hibát talált, ezért akarta automatikusan elindulni ezzel a fajta ScanDisk nevű program, ami automatikusan végig ellenőrizte a Winchesternek a felületét, és javította a hibákat, hogyha éppen arról volt szó, vagy hogyha úgy indítottuk el. Hát a Windows 98-nak az asztalát látjuk. Ez már egy picit megtalálja a monitort, ez már egy picit lassabban indul, mint a Windows 95, ahogyan elindult. Nagyobb is egyébként ez az operációs rendszer egyébként, mint a 95 volt. Képernyő helyreállt, képernyő vezérlő észrevette, hogy óraállítás volt, egy párszor, amióta utoljára használtuk ezt a gépet, gondolom. És hát a Windows 98-ban még, és azt hiszem a Windows Me-vel ez be is fejeződött, ott még rengeteg sok felszín közül választhattunk, nem tudom, hogy hogyan hívták ezt. A tálcán jobb alsó sarokban látszik, hogy dolgozik még mindig egy AirTrust antivírus nevű programocska. Valószínűleg ezt vásárolta meg az a cég, aki miatt meghagytuk végül is ezt a Windows 98-at. És ott mellette ott látszik egyébként a tálcán egy nagy piros N betű, az pedig a Novell Network csatlakozási lehetőségét mutatta. Itt a hardverek, hát itt a külső MIDI csatolónak van valami bánata, de már nem javítjuk ezeket a dolgokat. Levágásra ítélt gépen. Gyönyörű szépen itt vannak az eszközök. Két hatalmas nagy Winchester, illetve partíció, 2,43 és 1,14 GB-os partíciók. A D egyébként azért volt, hogy ezen a számítógépen fizikailag ugye 3 operációs rendszer, a 95, 98 és az NT van telepítve, mind a 3 a D-t azt ugyanúgy látta. Ugye a 95 és a 98 azok FAT32-t vagy FAT16-ot még esetleg használtak. Az NTFS a Windows NT az NTFS partíciókat használt alapértelmezés szerint, de ismerte a FAT32-t is. Nyomtatók, Epson FX1050 az egy tűznyomtató, 9 tűznyomtató, és a Minolta Page Pro az pedig egy lézernyomtató.
Hát itt a különböző beállítási lehetőségek a vezérlőpulton belül. Igazából ezekhez hasonló dolgokkal már ma is találkozunk egyébként. És újraindítjuk a gépet.